Szent Lecke, Szent Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből. Testvéreim, az egész teremtett világ mindmáig sóvárogva vágyakozik, hogy a mulandóság szolgai állapotából felszabaduljon. De nem csak a természet, hanem mi magunk is, akik a lélek csírái belsőnkben hordozzuk. Sóhajtozunk mi is, és várjuk a fogadott fiúság megvalósulását, testünk megváltását. Mert megváltásunk még csak reménybeli. De a remény, amelyet már teljesedni látunk, nem is remény többé. Ha tehát reméljük, amit még nem látunk, várjuk árhatatosan. Gyöngességünkben pedig segítségünkre siet a lélek, hisz mi még azt sem tudjuk, hogy hogyan kell helyesen imádkozni. A lélek azonban maga könyörög bennünk, emberi szóval ki nem fejezhető fohászkodással. Isten pedig, aki szívünket vizsgálja, tudja, hogy mit kíván bennünk a lélek, mert ő Isten tetszése szerint jár közben a szentekért. Ez az Isten igéje. Evangélium Szent János könyvéből. A sátoros ünnep utolsó nagy napján megállt Jézus és felkiáltott. Ha valaki szomjazik, jöjjön hozzám és igyék. Aki hisz bennem, annak, amint az írás mondja, az élő víz folyamai törnek elő szívéből. Ezt Jézus a lélekről mondta, akit később elnyertek a benne hívők. Ekkor ugyanis még nem jött el a lélek, mert Jézus még nem dicsőült meg. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban, kedves testvéreim! Múlt vasárnap Urunk mennybe menetelének az ünnepén hallottuk, a
Jézusi ígéretet, amikor áldást adott a tanítványaira, az övéire és szemük láttára mennybe emelkedett. Azt mondta nekik, hogy elküldi a vigasztalót, aki majd eszükbe juttat mindent. És az evangélium végén volt egy bátorító mondat, akkor azt gondoltuk volna, hogy a tanítványok csüggettek lesznek, csalódottak, hogy Jézus elment közülük, azt írta az evangélium, örömmel tértek vissza a városba. És ez az öröm, mert hittek Jézus ígéretének, hittek Jézus szavának, ez az öröm megváltoztatta az életüket. Megváltozott emberek lettek. Méreható, gyökeres változás ment végbe bennük. Valami olyan gyökeres, pozitív változás, amelyre mi keresztények mindannyian vágyódunk. Mi volt előtte a szívükben? Krisztus Urunk temetése után, kereszthalála után a félelem, a bátortalanság. Annyira féltek és kétségbe estek, hogy magukra zárták az ajtót. Lélek nélküli élet, az elmagányosodás, a félelem, magamba zárkózás. Ők is ezt tették. Amikor az ember szeretne szabadulni a múlt nyomasztó emlékeitől, fájdalmaitól, a félelmektől, vagy valamilyen szenvedélytől esetleg, amikor szeretne változtatni a gondolkodásán, a jellemén, a szokásain, vagy amikor szeretnénk megváltoztatni a gyermekeinket, az unokáinkat, a családtagjainkat, sokféle módon próbálunk ezzel, és néha nagyon csekély eredménnyel. Pünkösd után megváltozott az életük. És mi is részesei vagyunk ennek a pünkösdnek. Hiszen csíráiban, ahogy hallottuk, megkaptuk a kereségünkön. Megkaptuk a bérmálásban, csírájában. Mert azért nekünk is meg kell dolgozni ezért. Hát az apostolok is sok mindenen átmentek, míg megkapták a Szent Lelket. Pünkösd után a tanítványok bátran kinyitották az ajtót, az életük, szívük ajtaját, és kiléptek a nyilvánosság elé. És már észrevették a másik embert. Észrevették a másik embernek a szükségét, felelősséget éreztek egymásért. Közösséget alkottak, létrehozták a közösségeket. Valami különleges, Szentlélekkel eltelt szeretet volt a szívükben mindenki iránt. És olyan lélekkel, olyan mondani valóval léptek ki, amit rajtuk kívül senki más nem tudott elmondani, de mindenki másnak szüksége volt az ő tanúságtételükre, beszédükre, tanításukra. Gondoljunk csak Péterre, aki nem volt teológus, egy egyszerű halászlegény volt. Na hát pünkösd ünnepén, miután eltelt Szentlélekkel, kiállt a nép elé és elmondta a híres nagy beszédét. Ki, mi prédikált volna belőle, ha nem a Szentlélek? Hallgatói, mint egy 3000 ember komolyan vette, amit hallott Pétertől. Megkeresztelkedtek, hittek Jézusban. És ezek az emberek, ez a 3000 ember elment haza,
szívükben, a tanítással, eltelve a lélekkel. Elmentek haza, és tudták, hogy az ő feladatuk is ez, tovább adni az otthon lévőknek azt, amit hallottak, aminek a tanúi voltak. Aztán az ő tanításukra is sokan megtértek, hittek, és igen, néhány évtized alatt a földközi tenger medencéje tel is tele lett ezekkel a kicsiny kis közösségekkel, a keresztényekkel. És akik hallották a tanítást, akik nyitott szívvel, lélekkel komolyan hallgatták, engedték, hogy eltöltse őket a Szentlélek, azok az emberek ugyanazon a változáson mentek át, mint egykor a tanítványok. Ott élt bennük a Jézusi ígéret, a Szentlélek majd megtanít titeket mindenre és elvezet a teljes igazságra. Nem ti fogtok szólni, mondta Jézus a tanítványainak, hanem atyátok lelke szól általatok. Erő lesz a szavaitokban, belülről fog megváltoztatni és vezetni benneteket. A mai világunkban, amikor sokszor ki kell állni a hitünk mellett, és valljuk meg, sokszor szégyeljük megvallani a hitünket, vajon mit tudunk mi mondani a keresőknek, a hitetleneknek, vagy a szektásoknak, akkor imádkozunk-e előtte a Szentlélekhez, vagy éppen az egyik családtagunkkal kell a hitről elbeszélgetni. Nem meggyőzni kell az ilyen embert, hanem a Szentlélek által tanítani. A Szentlélek által közeledni feléje. És valóban Jézus lakott az apostolokban. Hát akármilyen furcsa is a materialista világunkban és gondolkodásunkban, ez történt. Jézus lakott bennünk. Belülről formálja át és kezdi irányítani azokat, akik megkapták az ajándékot. És akikben Jézus lakott, Jézus tanítása, azok tudják befogadni a Szentlélekkel. Újjá teremti azokat, akik ezt az ajándékot megkapták. Megkapják a Szent Lelket, aki már ott van a világ teremtésétől kezdve, hiszen az Isten lelke lebegett a vizek fölött. És ez történt pünköstkor, és ismétlődik meg sok ember életében azóta is. Persze ennek van feltétele. Amit Péter is oly keményen hirdetett, térjetek meg, tartsatok bűnbánatot, keresztelkedjetek meg Jézus nevében, bűneitek bocsánatára, hogy megkapjátok a Szentlélek ajándékát. Ezzel a beszédével Péter föl akarta hívni hallgatóságának a figyelmét, hogy igenis van szabadulás az Istennél. Hogy igenis lehet új életet kezdeni az Istennél, az Istennel, hiszen Jézus Krisztus ezért halt meg, ezért jött el közénk, ezért halt meg, hogy új emberek lehessünk, ezért támad fel, és ezért küldte el a Szent Lelket. Kedves testvéreim, mindenki megnyithatja a szívét a Szentlélek előtt. És aki befogadja, annak a szívében, a lelkében a Szentlélek rendet tesz. Annak az életében békét hoz. És bocsánatot kapunk. És a lélek visszavezet az Istenhez, akit a bűneinkkel, a bűtlenségünkkel sokszor otthagyunk,
és a helyére kerülünk a Szentlélek által. Mindez a Szentléleknek a munkája. Minden nap, minden reggel köszönjük meg a Szentlélek kiáradását. Minden nap, minden reggel kérjük a Szentlélek adományait, kegyelmeit, hogy az ő vezetésével tudjunk hinni, tudjunk szeretni, tudjunk dolgozni és cselekedni. Most is őt kérjük, árazd ránk lelkedet, Istenünk, és újítsd meg a föld színét. Amen. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, élektől született Szűz Mária, szenvedett Poncius Pilátus alatt, alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, katolikus Anya Szentek háza, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Imádkozzunk testvéreim, miként az apostolok is közösen imádkozva várták a vigasztaló szent lelket. Jóságos Atyánk, öntsd lelkünkbe szent lelked ajándékait, és add, hogy az ő csodálatos egyesítő ereje minnyájunkat testvéri szeretetben kapcsoljon össze. Krisztus, ami Urunk által.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk, Istenünk, árazd el szent lelked áldásával ezeket az áldozati adományokat, fakadjon belőlük egyházadban a szeretet, amely az egész világ előtt bizonyítja, hogy valóban megváltottál minket, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Felemeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Te húsvét szent titkát azzal tetted teljessé, hogy ezen a napon elküldted a szent lelket azoknak, akiket az egyszülött fiaddal való közösség révén gyermekeiddé fogadtál. A szent lélek pünköstkor, az egyház születése napján minden népre kiárasztotta az Isten ismeret fényét, és a sok különböző nyelvű embert az egy közös hit megvallásában egyesítette. A húsvéti öröm ezért kiárad az egész földre, és a nagyvilág örvendezve újjong. A mennyei erők és a hatalmas angyalok a te dicsőséget himnuszád zengik, és vég nélkül éneklik. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Áldott hirdetjük, Úr, és Isten hajó feltárt.
általa, ő vele és ő benne. A tiéd mindenható Atya Isten a Szent Lélek kerékségben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Ha Krisztussal feltámadtunk, Isten gyermekei vagyunk, és nagy bizalommal így merünk imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésre, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert én az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Jézus Krisztus elküldte a Szent Lelket, hogy egyházában minden népet összegyűjtsön, és szeretetben egyesítsen. Ezért kérjük, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a Te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Az Isten bárányainak elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Thank you.
Könyörögjünk! Istenünk, magunkhoz vett ajándékaid szüntelenül táplálják bennünk, annak a szent léleknek tüzét, akit az apostolokra csodálatosan kiárasztottál, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Hirdetem a kedves testvéreknek, hogy holnap pünkösd vasárnapján a szokott időkben lesznek megtartva a szent misék, reggel 4:48-kor, délelőtt 10 órakor, Újhegyen délután 3 órakor ige liturgia lesz. Pünkösd hétfőn, itt Gyárvároson lesz szent mise, este 6 órakor. Délelőtt nem lesz szent mise, mert Dráva sztárára kell mennem, Bacsmai László atyának lesz az ezüst miséje, és az ünnepi szónoka leszek, ezért időbe le kell érnem, és délután jövök vissza. Este 6 órára várok pünköst hétfőn mindenkit sok szeretettel az ünnepi szent misére. Kedden reggel 8 órakor csendes szent mise, adakozó szándékára. Szent mise után a Zsolozsmából a Laudest fogjuk elimádkozni. Szerdán este 6 órakor csendes szent mise. Csütörtökön délután a szokott időben 3:45-től szentségimádás, 6 órakor csendes szent mise. Pénteken este 6 órakor énekes szent mise. Szent mise után Zsolozsmából az esti dicséretet imádkozzuk. Jövő vasárnap, Szent Háromság vasárnapja. Szombaton este 6 órakor elővételezett szent mise. Jövő vasárnap is a szokott időkben lesznek a szent misék megtartva, reggel 4:48-kor. És akkor itt közlöm, hogy 8:30-kor pedig a Hirdi templomunkban búcsúi szent mise lesz. Majd délelőtt 10 órakor itt Gyárvároson lesz szent mise, és délután 3 órakor Újhegyen ige liturgia. Szent misék és szertartások előtt a Lorettói litániával köszöntjük mindig a szűzanyát. Továbbra is hirdetem, hogy jövő szombaton, május 21-én Olaszon lesz megtartva a plébániai horgászversenyünk, ami ki van már plakátolva, ott a bővebb információt elolvashatjuk. Jelentkezés a nevezési díj befizetésével a hitoktatóknál, illetve a sekrestében. Várjuk a kedves híveket, gyerkőcöket, fiatalokat, legyünk együtt jövő szombaton a horgászversenyen is. Most fogadjuk a szent mise áldását. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Templomodból, Uram, mielőtt távozom, térdre hullva újból fohászkodom. Buzgón esedezve arra kérlek téged, áld meg családunkat és a távol levőket. A te benned bízva munkája utálát, Ullajs munkájára áldásod harmatán, hogyha víz rohan rá, és tőled kér segít, jóságos kezeddel hálítsd fel a veszélyt, hogy így napról napra állatelt szívvel dicsérjünk téged, most és mindörökké. Amen. A szent mise véget ért, menjetek békével.